Gyors meditáció. És mehetünk is vissza. És nagyon fájt, hogy bebuktam vagy 3000-et. Nem kellett volna. Lent volt? El voltam téved, azt hittem itt fönt vagyunk valahol. Nem megy a tájékozódás. Sajnos. Na nézzük. Tábla. Mi stinky? Méheket vennék, méhész vagyok, de tavaly valami rejtés nyomval elpusztította minden méhemet a kaptárokból, és nem alacsonyodom le annyira, hogy rajzol méheket lopjak. Ha vannak eladó méhét, szívesen megvenném őket. Tekintettel a lovagi tornára felkérjük az utazókat, hogy ne provokálják a kóbor lovagokat párbajokra. A rendet megszegése büntetés van maga után, a hercegi gárda helyettes parancsnoka. Felbérelhető páncél-kovács. 7 lovag messzeföldre utazta egy gyönyörű országunkba a fényes páncélban, és egyszer csak eltört. Az okok különbözők. Ó, igen, ti lovagok szeretek egymást jól elpáholni, és a páncéltok ezt jócskán megsínli. Páncélkovács vagyok, és az áraim nagyon kedvezőek. Különösen Bóklerhez képest, ahol nagyon is megkopasztanak. Nem fogod megbánni az én szolgáltatásomat, válaszol. Lucian a páncélkovács. Bejelentés. A válasz nem. DL. Ok. Kísértetet láttam, olyanokat keresek, akik hozzám hasonlóan különös jelenlétet tapasztaltak meg a Karobert erdőben. Szeretném megvitatni, mi történt velük. Dagobert. Óriás százlábúnak kinéző ruslany lények támadása miatt a Hortens szőlő tulajdonos súlyos sérüléseket szenvedett, mivel a fenyegetés még nem hárult el. A Hortens szőlő további értesítésig záró lesz, őszintén sajnáljuk. A küldetések nem jöttek. Szerintem kérdőjelek vannak. Ja, egy pár lett. Ez pont útba is esik. Úgyhogy ezt felszedjük. Gyere te ló! Mindjárt szebb lett a környék. Nem akaszkodunk össze a ködárnyakkal. Vagy mégis. De ezeknek milyen nagy fejük van. De csufondáriuszak. Egyet eltalált. Anyád. Jó van.
Széthalt. Igen, eléggé zinomorf feje volt. Színarany kanál. Elvesztettem. A legkedvesebbet valaki ellopta, a kedvesem, a kincsem, a kanalam. Az a lény a Karoberta erdőből biztosan az volt. Minden napszámos azt mondja, a város felbojdult az eltűnt kanalak miatt, és már egy ideje ez a beszéd téma. Mivel ez a lény egész buklerből lopott már evő eszközt, és meg nem fogta el vitézőségünk, ez azt jelenti, hogy okosnak kell lennie, sőt trükkösnek, és bárki, aki okos, az megingatható érvekkel, különösen pénzügyiekkel. Szóval megkértem az ékszerészem Mathenberget, készítsen nekem egy színarany kanalat, amit elviszek a Karoberta erdőbe, hogy megtaláljam a szörnyet, és alkot ajánljak neki. Egy aranykanál az én legértékesebb kanalamért. Megint kikapcsolt a controller. De egyből mire gondol a paraszt? Le akarja fizetni a szörnyet. Az ostoba. Kanalak. Támadnak? Nem? Akkor mi? Szépen begyulladt. Hopp. Most nem tudom, hogy tényleg a kábel nem sikerült megnéznem, de vagy a kábel, vagy a csati, ami már nem túl a célos. De jó. Mennyi kanál. De azt hiszem nem sokára amúgy le fogom cserélni. Jó lesz majd ilyen tartaléknak. Mert amúgy ezen kívül nincs problémája, meg tényleg már nem tudom már mióta nyüstölöm. Szerintem egy 5 éve simán megvan. Minden kanalat viszünk. Ide nem lehet bemenni? Zárva, nem. Már szegénynek már ugye az analógia is elkoptak, kellett volna rávennem ilyen védőt. Hát használom rendesen, tehát nem panaszképpen mondom. Meg vagyok vele teljesen elégedve. Pont úgy hangzik, mint egy átok.
Somebody's clearly obsessed. Regis mentioned the place might be cursed. Can't be a coincidence. Need to look around. A pigsty. Need to search it thoroughly. Find a way to collect some white saliva. White's obsessed. A real collector. Thoroughbred. Ugye azért gyűjti a kanalakat, mert hát Spoon's incredible. The craftsmanship must have graced a rich man's table. egyik se oltja az éhségét. Smashed mirror, as if someone couldn't stand to look at themselves. Basszus, amúgy is, hogy hangulatos ez a ház is. No spoon you have shall say to you. Whatever lives here treated that literally. Still searching for the right spoon. Spoon, pretty ordinary. Maybe a little old. Kanál kulcs. Sophisticated crafting. Tag bears a description. White's a true collector. Levél. Ezután igazolom, hogy a tételek Christopher fiai által 1210-ben készített kanálkulcs elverésre bocsátható. Smigol Szerkis a fátszános tulaja. Ó, akkor majd a fátszánoshoz kell visszamennünk. Szállítom erre. Még egy kanál. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. Hoppá, itt páran elfáradtak. Skeletons. Doubt they came here willingly. This have anything to do with the curse? None shall sit and dine with you at your table. It makes sense. Na, ez valami levél. Jó, Levassziő mester. Tudom, hogy hosszú évek óta gonosztevők felkutatásából élsz. Szeretnélek megbízni egy szokatlan feladattal. Valószínűleg érdekel, miért kérhettelek ide, és miért nem tudunk személyesen találkozni. Tudnod kell, hogy jelenlegi helyzetben bármilyen találkozó rendkívül kockázatos. Nem annyira nekem, inkább annak, akivel találkozom, de ez most mellékes. A lényeg, hogy egy átok vagy, ahogy remélem, és amiért hozzád fordultam, annak a gyógykészítménynek a mellékhatása súlyt, amit egy füves asszonytól kaptam nemrég. A gond az, hogy az illető nála tett látogatásom után nyomtalan eltűnt. Kétségbe esetten kerestem betegségem okát, ezért szeretnélek felbérelni. Egy nőt kellene megtalálnod, aki a legutóbbi időkig füves asszonyként egészítette ki a jövedelmét mifelénk. Ha megtalálod, igyekezz minél többet megtudni tőle a gyógyszerről, amit számomra készített. Ha amiatt szenvedek, igyekezz megszerezni az ellenszerét. Nem fogod megbánni, gazdag vagyok, és nem fogok garasoskodni, amikor rendezzük a számlát. Ha kiderül, hogy gyötrelmeim nem róhatók fel a füves asszonynak, engedd őt szabadon, kérlek. Ez esetben szörnyű átok sújt ugyanis, amelytől csak az Istenek tudnak megszabadítani, és melyet minden bizonnyal a koldus tett rám, aki egy estei alkalmával jelent meg házam küszöbén. Az ő előkerítésért 200-es jutalmat fizetek. Sajnos az egyetlen dolog, amire vele kapcsolatban emlékszem, az a furcsaság, hogy tükröket árult. Tudom, hogy ez nem valami sok, de azért több a semminél. Minden reményemet szaktudásodba vetem, és kívánok jó szerencsét, Marlena, de Rastamara. Ismerős az a tükörárus dolog, nem? Mintha már találkoztunk volna vele egy párszor. No claw or fang marks. Probably choked to death. Broken neck, indentation in the skull's lateral surface. Smacked in the head with something heavy. Véletlenül nem a jó reg Gontarudim járt erre fele. Somebody tried to force feed him. White's obsessed. Real collector. Thoroughbred. Ja, erre még nem voltunk. Még több kanyál. Hogy biztos nem jönnék be egy ilyen helyre. Actually does seem like a White's lair. Bit atypical, but still. Cauldron should be somewhere around here. Spoon, pretty ordinary. Maybe a little old.
Another spoon. Yep, just as normal as the last one. Cauldron I was looking for. Itt az üst. White's not particularly tidy. Menjünk még lejjebb, hát ha ott van valami. Ott mocorog? Ha még először ide nézzünk be. Table set. White who lives here is getting ready for some sort of feast. White that lives here, definitely afflicted by a curse, and it's been trying desperately to lift it. White's obsessed, a real collector, thoroughbred. Cauldron's empty, unfortunately. We just need some brew. Afraid he won't get that. No choice but to hide and wait for the saliva glands and their bearer. Need a spot that'll let me observe the cauldron. Oda bújjunk be. Ó, basszus, és eladtam a izét is. Fasza acélfegyveremet. Picsába. Nem jönnek össze ezek a boltos dolgok. Meg megörültem, hogy mennyit kapok értem. Hát ezért volt sok. Igen. Jó vagyok eladásban. Mindent eladok, amit nem kéne. Kis nyálka. Hát ha így folytatom, akkor az lesz. Puszta kézzel alsógatjában. Törjük meg azt az átkot. Ne bántsuk. Valószínűleg ez... Ugye ember? Nehogy örül. Finom lett a nyálleves. I'm not gonna hurt you. Wanna help? I've seen the words of the curse on the walls. Think I know how to lift it. Tried to bring folk here, convince them to sit at the table with you, right? Well, I'm gonna be your guest now. Your willing guest. Az igen. Kedvesen odabaszta. Just need a bit for Regis. And now we'll tend to you. Megvan a nyál. Need to get this right. Words of the curse were, none shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall sate you. Never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Nem. Ugye nem is kell a kanál, úgyhogy együnk kanalak nélkül. Mert ugye a kanál nem fogja csillapítani az éhséget. We can't use spoons. No, that won't work. You've been looking for a spoon that would feed you, but there's no such spoon. We need to eat without spoons. Hogy utánozza. Nem volt jó. Open your eyes. You need to see your likeness.
És ugye meglátta magát a tányérban, ami nem tükör. Think it worked. Just Kicsit, not quite like I expected. Need to kicsit see what erős happened to volt. the white. Won't be hard to find given its stench. Bazzeg, mennyi kanál. Nem is volt sok, ami ott a lakásban volt, ami a házban. Zárva. Akkor vissza. Na, merre bújtál? Minden bargesztel. Ja, hogy ez itt van. Azt hittem a túloldalt. Úgy elbújt. Ott van, ott lesz. Easy. Not gonna hurt you. Eat. I must. Ne. Eat. Ő írta a levelet, Marlin. I'll take you someplace safe. Szegény kicsit kimerült lehet. So I took her by the hand and led her here. Seemed the only sensible place for her. You did the right thing, sir. She should recover quickly here. Don't worry, sir. I shall see to everything. She is safe here and in good hands. She'll soon be back on her feet. Might actually take a while. She hadn't eaten anything in over 100 years when I found her. Horrid. Whatever brought this about? Told me her story on the way here. Her name's Marlena. She was once the very beautiful and proud heiress to the Trastamara estate. One evening, when she was holding a banquet for friends, a beggar came to her gate seeking alms. He had a bowl and a spoon with him. He sat outside her fence and waited. I've heard of the custom. An ancient rite of hospitality that obliges one to give food and drink to such a guest lest he depart hungry. To neglect the custom is to bring great misfortune down upon oneself. Kicsit hasonlít a szépség és a szörnyetegre. Ott is hasonlóképpen volt az átok. The leftovers from her feast to her dogs, than to give the beggar anything. The beggar then broke his spoon, cast a curse. She was beautiful, so he said she'd never wish to look at herself in the mirror again. Since she adored feasts, he swore no one would ever wish to sit and dine with her. And as she even refused him the crumbs from her table, he swore she'd never find a spoon in the world that would sate her hunger. A harsh punishment. I imagine lifting the curse was hardly simple. Curses are tricky. They play on irony. Always gotta figure out what the catch is. Marlena had spent decades looking for a way to lift it. Transformed into a wight, she stole spoons and lured folk into her home, trying each time to get them to dine with her. Didn't work. So what did? Someone had to sit down and share a meal with her, of their own free will. They had to eat without using spoons, and make her look at her reflection. That's it? That was all it required? Simplest solutions are sometimes the last that come to mind.
Besides, when you're a white, it's pretty damn hard to find willing human company for a feast. I imagine so. But most importantly, it is now over. Please, don't worry. She will be in good hands here. Azt hiszem amúgy ő itt is marad. Nem renoválunk. Thanks. Gotta get back to my business now. See you soon. Nincs rá pénz. Ezeket inkább kipakolom, mielőtt véletlenül eladanám. Mehetnek a trófeák is. Picit azzal is változtatunk. Az a könyv, az micsoda? Ja, hogy itt meg tudjuk nézni az összes könyvet. Lassan végigolvassuk. Hát, kapunk valamit. Semmit. Mindent elolvastunk. Jó. Kaptam valami bónuszt. Az milyen bónusz? Igen. További. Nem tudom. Nem mindegy, majd kiderül. Több XP-t kapok? Lehet az. Tapasztalati pont. Merre van a jelző? Pont rossz irányba mentem. Nem mondd. Na főzzük meg ezt a kotványt. Most már nyitva van, már lehet menni. Zsúr. Na nézzünk körbe itt is egy kicsit. Ezt olvastuk. Régi szvábi péléletírása. Sok minden nincs. Arkadiusz Borovik. Szép kort élt meg, valójában olyan sokáig élt, hogy végre szulomba halt bele. Az se rossz. Think your friend's hand will make for a nice broth? You've clearly honed your sense of humor. But we are not cannibals, Geralt. I took a fragment of tissue from the hand. It will suffice to prepare some resonance. What did you do with the rest? I cremated it, as our codex commands. A raven told me you'd acquired the necessary ingredient. Meg. Pretty helpful creatures. Call on them often? I try not to overdo it, but they can be so useful, as they were now, when I merely needed to be sure I could arrive in time should things go sour. Managed fine alone, but thanks for the thought. Gonna need much longer to finish brewing resonance? Mentioned a last ingredient, too. What about that? That, I fear, might prove troublesome. You see, to use the concoction to summon the memories of one, the solution must contain the blood of another specimen of the same species. Shouldn't be a problem. I happen to know a higher vampire who should be willing to help. Right, Regis? It's not that simple, I'm afraid. While you were away, I tried my damnedest to identify a replacement, but alas, none such exists.
Not sure I understand what the problem is. Can't we just draw some of your blood? The blood must be in an agitated state. As I'm certain you know, higher vampires can change their corporeal shell. As our flesh changes, so does our blood's chemical composition. To make a long story short, I shall need to induce in myself a state of strong psychokinetic arousal. In brief, madness, rabidity. And that stands to be very, very dangerous. Be kell gyógyoztatnunk régis. Right. So what do you want to do? We shall visit Tesha Mudna, an ancient vampire estate. There we will find cages suspended in the air. I will enter one, be confined. You will lure beasts there. Beasts you will then kill. The bloodletting should prove profuse. Abundant enough so that the blood scent will drive me mad. Wild. Tesha Mudna. What's it like? It is a place of torment. A torture chamber. Long ago, shortly after we'd arrived in this world, one among us named Kagmar developed such a taste and lust for human blood that in one night he could imbibe an entire village. This brought trouble on the entire species. Common folk wearied quickly of living in constant fear. They began to hunt us, seek the aid of mages and witches in tracking us down. So what? Not like they could ever hope to kill you. But they were bothersome. Forgive the comparison, but when did you last enjoy mosquitoes buzzing around your head? In any case, the other vampires decided something had to be done. Kagmar had to be caught and punished. A torture chamber was thus outfitted in the dungeons of Tesha Mudna. Inside it, a cage made entirely of a special alloy of silver, dalvinite, and meteorite steel. Kagmar was captured and locked in the cage. Sat there over 2 centuries, driven to fury time after time, never able to escape. Thus I know the cage will withstand the fury to which we shall drive my humble being. See no reason to dawdle. Tesha Mudna. Take me there. In a moment. Just one last thing. Mondtam, hogy azt hiszem van egy jó kis páncél. What was that? Says. Blood. Oh, the last favor the Raven did me. I've also taken some Sangyur, Ooh. a solution that sharpens one's sense of smell. One drop of blood shall smell like a gallon to me now. You crazy? You're a recovering addict. Your outrage warms my heart, Geralt. But you must remain calm. I had no choice. As things stand, the die is cast. High time we set off for Tesha Mudna. My head's spinning already, and you're starting to smell quite tasty. And you're starting to scare me. Regis mindenre képes, hogy segítsen. Ezért is egy nagyon jó karakter. Szimpatikus. We have arrived. The sacrificial chamber of torture and torment lies underground. You lead. Hát néha kicsit lemaradunk, meg keresgélni kell a páncélokat. De nem egybe lehet megtalálni, ha jól emlékszem, hanem külön-külön vannak a ládákban. Úgyhogy majd szépen felfedezgetjük. Az a Bél egy kicsit kifordult. Beyond this wall lies An ancient vampire dungeon. Seen a lot of things in my time. Nothing quite like this, though. I feel honored. A man with such a wealth of experience, yet I'm about to show him something new. Now, to open it. How the hell? It's an Vérmágia. ancient form of protection against unwanted guests. The
The mechanism which releases the latch reacts only to a higher vampire's blood. Tricky mechanisms, a vampire hideout. Fortified, secured. Must have been important to your species once. Toussaint. It shall always be so. Ha jól emlékszem, ide nem tudunk visszajönni majd. This land and no other. This was the first place we saw. Azért lenne jó kifosztani. This for real? The author observed humans, their behavior, over the many years he spent breeding them. It's not far now, Geralt. A sámutna bajnoka. Én vagyok, aki szolgálja a törzsöt, felülemelkedtem az embereken, megtagadtam az emberi gyengeséget, felülemelkedtem az embereken, a nyájam őrzőjévé váltam. Erőtől duzzadva törzsem ellenségei ellen fordítom a kardom. Úr vagyok és rabszolga, én vagyok a törzs akaratának végrehajtója. Elfogadom ezt a kardot és páncélt, hogy így is szolgálhassam a törzsöt. Ó! Itt van az acélkard, a páncél és a nadrág. Még lesz kesztyű meg papucs valahol. És azt hiszem ebből van egy vörös is. Ami meg egy vámpír páncél, ha jól emlékszem. Egy kéz. Symbols of what you would call tribes, dispersed throughout the world after the conjunction. My ancestors placed them here to remind us all where we came from. Jó. Akkor a másikra emlékeztem, hogy az van külön. Nem erre. Meg is lett. Disgraceful. Excruciatingly so, this particular page from our history. I'd rather not summon the demons of the past if it's all right with you. Ja, hát itt embereket tenyésztettek. Nézzük már meg azt a vizet. Cuccot. De várjál, nem... És nem kaptunk? Ott maradt? Na, kifosztottuk. Ja, a maszkot kaptuk meg. Hát az acélkard az nem jobb. Megjavítjuk, akkor is rosszabb. Nem tudom megjavítani. Csak így. Hát a tündekard jobb. Na, megnézzük, hogy néz ki. Hú, mondjuk elég menő. És akkor most lehet felrakni a maszkot. Hát valószínűleg nem stream, nem volt a Tesco-ba strike, hanem net. Mert amit egy írtál egy órája, ezt nem kaptuk meg. Ja, az egész menő. Csak az a baj, hogy nem túl erős. Ez egy kicsit gyengébb, mint a mostani. Megölés ellenfelek... Mi? Ellenfelek megölése visszaállítja az életerőt, a visszaállított életerő maximális életerő 1%-ának felel meg. Készlet minden viselt eleme után, jelenleg ez összesen 5%. Tehát, hogy hílelődünk. Ez viszont egy nagyon jó kis párbeszéd. Ugye az egyik tenyésztett emberrel beszélget a vámpír. Egy alsóbrendű lénnyel folytatott párbeszéd átirata. Átirat Ezeiel Hildegard mester emberi lénnyel folytatott párbeszédével. Mondom,
Az LH ugye az Hildegard, a HB az pedig hát nem tudom, hogy minek a rövidítése, de valószínűleg ő az ember, aki ugye Alex Biscont. Ki vagy? Alex Biscont a nevem. Miért remeg a tested? Félek, uram. Félsz? Nem értem. Nem tudod, mi a félelem, uram? Nem. Elsajátítottam a nyelveteket, de vannak dolgok, amiket még nem értek. Mi a félelem? Egy érzés, ami minden más érzés kiolt. Úrrá lesz a fejeden és a szíveden. Hogy érted ezt? Azt hittem, egyfajta fájdalom. Végeztem vizsgálatokat a laboratóriumomban az embereken, és rájöttem, hogy az anya a megfelelő ingerek hatására képes megfeledkezni a gyermekéről, és csak arra, hogy hogyan szabadulhat meg a fájdalomtól. Szóval a félelem a fájdalomhoz hasonló. Hol van? Hol van? Nem, a fájdalom a testet uralja, a félelem a szívben fogam. Ó, igen, nagyon érdekes, amit mondasz, azt hiszem meg kell vizsgálnom a szívedet a laboratóriumban. Hogy érted a vizsgálatod? Ahogy mondom, kiveszem és alaposan megvizsgálom, de uram, abba belehalok. Igen, a halálozás kellemetlen, de nem én alkottam a fajtatokat, így a túlzott sebezhetőségért sem terhel felelősség. A társalgás emberi nyelven folyt, és azon is jegyeztetett le. Az átiratot fordítani nem szükséges. Ez egy kicsit morbid, de nagyon jó. Ez egy... Tényleg hogy egy teljesen más, úgymond máshogy szocializálódtak, mert teljesen más az életük, meg nem elszoktak hozzá. Nem tudják ezeket az érzelmeket, és nyilván hát egy kíváncsi faj próbálta ezt kideríteni. Jó. Találtam egy pergament, az egyik szörnyetek zsebéből esett ki. Van egy darab szenem is, szívesen érnék a véremmel, de nincs már belőle elég. Fázom, harmadnaponta eljönnek és megnyitják az ereimet. Utána nem tudok mozogni, nem bírom már sokáig. A szomszédos ketrecből rémült emberek üvöltését hallom. Ha lenne erő hozzám, szétverném a fejemet a rácson. Remélem már nem tart soká. Alois is meghalt tegnap a szomszéd ketrecben. Halálra szipolyozták, ami nem mindegyiknek tetszett, mert hallottam, hogy vitáznak a furcsa nyelvükön. Új embereket hoztak ma reggel, mondhatni friss vérhez jutottak, a nyomorultaknak fogalmuk sincs, mi vár rájuk. Egyetlen vigaszom, hogy én már tudom, így nem kell újra átélnem az iszonyatot, amit akkor éreztem, amikor először került rám a sor. Fogalmam se volt, hogy mit akarnak, míg elő nem szedték a fényes szerszámaikat, soha nem láttam még olyan gyönyörű fémet, a vérem bíborozatosan csillámlott rajta. Így nyomasztó az a hely. Még egy keszt? 2 kesztyünk van? Nem, most kaptuk meg a kesztyűt. Csizma volt meg. Akkor feltesszük ezt is. Fullos szett. Rohadt jól néz ki ez a bordázás. Ezt meg ki kéne rakni egy izére, manökenre. Orfobiankóban. Charming place. But what are all those cages for? Mentioned one vampire being kept here. Van benne valami mérhaj az a szamurájra. Hát ugye az meg az ilyen rétegelt páncélzat volt ugye a szamurájoké. Meg azok is ilyen nem... Hát, mi magyarul nem ugye plate armor volt, hanem ilyen kis lemezekből volt összetéve, és ilyen réteges volt. Hát azért hasonlít rá. Igen, lemezvért. Én nem értek a hadviseléshez. Páncél. Ideally at the tunnel entrances. The scent will spread most effectively then.
Place the bait at the tunnel entrances. Monsters will catch its scent more quickly. Actually, Think how these tunnels got here. Send shivers. It was the natural order of things. The place reeked of death and it attracted necrophages. ezt le kéne bontani. Két csali. Three Iron. down, one left. Think this Még will egy. work? I certainly hope so. Its stench is so thick, I'm wagering it carries clear to the rat. Hát előtte meditálunk egyet. Nehogy baj legyen. Bait set. Kezdjük. What now? I shall enter the cage. You must chain me inside. The bars are made of an alloy that will prevent me from transforming into mist. Kinda thought you wouldn't want to. I shall be in great pain. My sole thought being to stop that pain. I cannot know what I will do. We must hurry. The beasts have caught the scent. So my head started spinning. That the blood? Someone who's never experienced a vampire's bloodlust does not know the true meaning of thirst. Maybe we need a safe word. You know, something you'll say when you can't Jönnek take it már. anymore. And what Csak hol? Egy will you do once I Jaj. utter it? Don't know. vakonc. Calm you down. Somehow. Hook. Azaz triggereld a többit is. Smell the blood. Hú, ez egész jót heal-el. Ah, I shall overcome. Good. 'Cause I can hear more coming. léderek, gúlok, minden. Jó, ott pont megfogta a szpárat. Na, gyagyózol már? Hey. Hold on, I'll let you out. Na, még se kell legyőzni, minden. Beszartak a takán. Kicsit elkapta a Dili. Need to hang on a little longer. Blood'll dry in a few hours. Scent won't bother you. Be lennék szarva. Ott kéne várnom mellette. The concoction. You can't finish it in this state. Tell me how. I'll help you.
better? Far from ideal. And some time must pass before I fully recover. But yes, a bit better. Jó szarul néz ki. Resonance. It's ready. Are you certain you followed the formula? The proportions were exact, the brewing time precise. This is important, Geralt. The slightest deviation could cost even a witcher dearly. Relax. Got some experience brewing potions. Very well. In that case, let's begin. Kiviszer. Be is vettük. Excuse me. I shall only take a moment. You jumped the queue, sir. But Count, sir, you must understand. I've a meeting. Sir, Counsel. you were next. Please, take a seat. This gentleman was here first. Step down or you shall regret it. Fails to realize he was your friend, Count. It was then I ordered him to give up his seat and step off the stand. If only you'd seen his face. We got him good, didn't we, Detlef? Mi volt ráírva arra a cetlire? And then Mother insisted we buy the mill. Curious, eh? But at least I've a yarn to spin for friends and associates. Most nézd, mennyire menő az a halálfejes moly. What? Ja. Őt kell kivégezni. Ő volt az első hulla. És hát az áldozat. És ezért vágta le, az már nem volt meg, ezért vágta le a karját. Jobban volt vele. Hogy meg kellett ölnie valamiért. Awake at last. Kis másnap. Squirrel caught in a snare. I'd begun to fear they were death throes, that you'd departed. Sure wasn't pleasant, but it worked. What did you see? Delacroix. His death did not come easy.
Seems Dettlaff had made friends with him, still killed him, and chopped up his corpse. And he was overcome with fury, remorse, cut off the hand that had committed the murder. Interesting. And entirely unlike the Dettlaff I know. See anything else? Saw a moment. Delacroix did something selfless. Was kind to Dettlaff. Guess it could have been the start of their friendship. Why the uncertainty? Nothing extraordinary about it. Normal, everyday situation, really. Visions were supposed to issue from strong emotions. Clearly, the situation provoked such emotions in Dettlaff. Keep in mind, he did later murder Delacroix. Killing someone who's grown dear to us, it's bound to elicit strong emotion. Vampires are no different in that regard. Did you see anything else? There was something. Showed up twice in the vision. A bootblack stand. Dettlaff first met Delacroix there. Went back after the murder, Cipő actually. pucoló. Peculiar. Stand was somewhere in the port district. And the bootblack acted as if he knew Dettlaff. That would be even odder. Perhaps we should have a chat with the lad. Though I would expect no breakthroughs. It's our only lead. I'll go talk to him. Coming with. I shall join you later if it's no trouble. I don't yet feel strong enough to venture out. That's fair. Rest up. Be back as soon as I learn anything. Oké. Ahol fát vágnak, hullik a forgács. Azért 1000 pontot kaptunk. Ezt viszont szerintem majd a legközelebb megcsinálom, ezt a küldetést. Mert ugye meg akartam keresni a kincsvadászat volt. Melyiknál kell a profihoz. Nem ez. Könyv maradhat. Hol van ez a... Miért nem találom? Nem a Kalmár, itt van. Könyv maradhat. Azt akartam, amiben amit ilyen küldött a levelet. Most nem látom itt a küldetések között. Boralkusz. Dühöngő farkas. Mi a szar? Ez az. Miért nem? Miért nem láttam az előbb?